Hé! Ahó! Haló! Ezek kicsodák? Mi? Hát ők a te verzióid. Mi az, hogy az én verzióim? Egyáltalán miért vagyunk itt hárman? Ezt én is szeretném tudni. Kvázi ez most egy ilyen casting, ahol megpróbálom kiválasztani, hogy mi illene a filmnek a történetéhez. Ez most mi? Akkor mi te vagyunk? Nem. Ti vagytok. De hát ennek akkora a füle, mint egy ház. Hagyjál békén! És ez itt egy kislány mellettem? Menj a francba! Miért? Azok hordanak ilyen sárga pólót. Neked meg tiszta torz a fejed. Te verekedni akarsz? Hagyjátok már abba! Vigyázz a szádra, mert bemaszhatolok. Neked nagy a szád. Lehet, hogy egy kisebbet kéne rajzolnom? Na, nem kell főnökösködni. Küld el a többieket, aztán haladjunk. Most abban a házban vagyunk, ahol felnőttem, és a Kutyafül című rövidfilmtervemen dolgozom, ami ezen a helyszínen játszódik. Bercinek, ez egy 11 éves kisfiú, és a kutyájának egy ritka, egyedül otthon töltött délutánját mutatja be, és azt, hogy alakul a kettőjüknek a barátsága. Nagyon sok feszültség, meg szorongás volt az életemben, amik valamilyen módon a családomhoz kötődtek. Szóval alapvetően azért foglalkozom ezzel, mert azt hiszem segít őszintében ránézni néhány pillanatra az életemből. Gyakran fölteszik a kérdést, hogy mi is az, hogy animáció. Az animáció szó ugye a latin animare szóból ered, aminek az a jelentése, hogy életet leelni, életre kelteni. Az animáció, mit jelent nekem az animáció? Rabszolgasság. Változatosság. Monotonitás. Ellentmondás. Játék, szabadság, koncentráció. Ami 3 szervemre hat: agy, szív, gyomor. Szabadság, önazonosság, sokszínűség, ez az animáció. Az animáció az a kontrollfreakeknek a műfaja. Animációban ugye az első csavartól kezdve az utolsó tényleg lépcsőig mindent meg kell tervezni, ki kell találni, bármilyen irányba elindulhatsz, és különböző világokat hozhatsz létre. Animációnak nem érdemes foglalkozni, aki nem bírja a hosszú, kitartó munkavégzést. Egy animációs produkció az így sosincsen készen. Lényegében magadnak kell saját határokat kitalálni, amiket aztán feszegetsz. Sokszor azt hiszik, hogy a rajzfilm az gyerekeknek szól, és egy olyan műfaj, amit az egész család együtt nézhet. De a rajzfilm az csak egy ilyen technikai megkötés. Szóval minden rajzfilm animáció, de nem minden animáció rajzfilm. Nekem az animációs film egy kommunikációs forma, ami egyenlőre a legkézenfekvőbb számomra ahhoz, hogy elmondjam a gondolataimat lehetőleg őszintébben és legátfogóbban. Tehát egy olyan nyelv, amit a legjobban beszélek szerintem. Nem lehet eléggé rácsodálkozni. Minden animálható. Akár egy gyufaszállal is, egy hétköznapi tárgya vagy egy gémkapocsal is el lehet mesélni történeteket. Talán a bábanimáció ennek a legtisztább formája.
Tehát, hogy van valami élettelen tárgy, ahhoz hozzáérek, és ez a dolog életre kell. Na, gyere! Hey, mit csinálsz? Wow! Ez azért szép. Elég konok fiú. Tehát amit a fejébe vesz, azt ugye nagyon nehéz onnan kiszedni, és voltak is ebben vitáink. A Filmművészeti Egyetemen volt egy tanárom, aki azt mondta, hogy minden ember olyan, mint a filmjei. Tehát, hogyha megnézzük mondjuk a Nyuszi és Ősz című filmet, hogy az mennyire őszinte, mennyire precíz, mennyire emberi, akkor valahogy ezek a tulajdonságok mind ott vannak az alkotóban is. Az a nagyon sok finom, életből ellesett, de nagyon hiteles gesztus, hogy élni jó, egymásra figyelni jó, empatikusnak lenni jó, és hát szerintem ez az attitűd annyira kell a mai világban, mint egy falatkenyér. Amikor felvettek a Moméra, egy évet grafikaszakra jártam, de a második év elején az animációs szakos évfolyam társaimnak bábanimációs kurzusa volt, és amikor megtudtam, hogy bábokat fognak készíteni, és azokat meg fogják mozgatni, akkor azt úgy éreztem, hogy ez annyira izgalmas ez a dolog, hogy nincs is értelme nagyon tovább várni, tehát váltani kell. Mindig olyan animációt csináltunk, ami felnőtteknek szól. Tehát nagyon nehezen találja meg a közönségét. A Műanyagég volt egy science fiction dráma. Ez az első nagy játékfilmünk. Ami 100 év múlva játszódik Magyarországon, egy olyan világban, ahol már minden növény és állat kihalt a földön. Szomorú, hogy csak még aktuálisabb lett a Műanyagégbolt azóta, mióta neki kezdtünk. A MOME az a krémje a magyar design és ezen belül az animációs felsőoktatásnak. Az animációs szakon nagyon-nagyon-nagyon dolgoznak az emberek, éjszaka is dolgoznak az emberek, vasárnap is, a halottak napján is dolgoznak az emberek, tehát az animáció az ezt követeli meg. Ma már szinte evidensek, hogy ezek a filmek a legnagyobb fesztiválokon tudnak megjelenni, és nem csak, hogy megjelenni, hanem tulajdonképpen ott versenyezni és helytállni. És mint például a Budaflóra, igen, ahogy most megnyerte az aranypálmát, ami fantasztikus. Csodával határos volt számomra, hogy Cannes-ban a filmhez viszonyulnak. A díjátadó előtt elmondták, hogy 2 díj lesz, egy külön díj, meg az aranypálma, és akkor kicsit izgultam. Akkor kezdett gyanús lenni, amikor a szélére ültettek, és a kamera ott volt így rohadtul mellettem. És aztán megkapta az előttem ülő csaj a külön díjat, és akkor már tudtam, hogy ezek mi vagyunk. Festival de Cannes, de Flora Anna Buda. És akkor volt egy ilyen blackout, hogy oké, fel kell menni színpadra, nem szabad elesni, mondani kell valami okosat, és azon egy kicsit ilyen robotpilótán ment be valami, hogy nem voltam teljesen tudatában a dolgoknak. Az, hogy a MOME teremtett egy ilyen közösséget, ez azt is hozza magával, hogy folyamatos kommunikáció van a rendezők között. Nincs ez a fajta rivalizálás, hogy így egymást visszafolytva, könyökölve próbálunk a sikerekhez jutni.
sosem tűztük ki, nem is tűzhettük ki célul az, hogy mi egy olyan istálóval válunk, ahol az a fontos, hogy díjakat szerezzünk. Ehhez képest, hogy először a Duszkita megfilmje az Életvonal, aztán később Molnár Tünde Simon vagyokja, vagy Glázer Kati Finnje, vagy Szederkényi Bella munkája, aztán később Bucsirék, aztán Petinek a Nyuszi és őze, és aztán későbbi filmekben is egyre inkább jöttek a fesztivál sikerek. Az a fontos, hogy az a fajta tehetségeket felismerő, azokat segítő munka az legyen folyamatos. És hogyha ez folyamatos tud maradni, akkor ez a legnagyobb díj, mert ez a jövőt is akkor valahogy előrevetíti, és akkor a díjak azok mindig csak ilyen kis habrat tett cseresznyeként ott díszelegnek, de igazából az a fontos, hogy a hallgatók képesek legyenek alkotóként megnyilvánulni. Zenélésnek nagyon fontos szerepe volt abban, hogy én eljutottam az animációhoz. 8-9 éves korom körül kezdtem el zenélni, csellózni, és amikor a Nyuszi és őzet csináltam, szerintem az egy nagyon mozgatott, hogy én hogyan tudok más embereket megmozgatni, hogy hogyan tudom azt elérni, mint amit csellózáskor, hogy utána fölállnak az emberek, és azt érzik, hogy valami melegség elöntötte őket, kirázta őket, a hideg, megmozdult bennük valami. A Nyuszi és őz a master diplomám volt a homén. Akkori barátnőm által bíztatva voltam, hogy van nekünk ez a két kis kabala figuránk, amit úgy találtunk ki, hogy én úgy nézek ki, mint az őz, ő meg úgy néz ki, mint a Nyuszi, és akkor ezzel készültek karakterek. Kitaláltam, hogy oké, akkor egyszerűsítsük le a dolgot két technikára. Legyen egy kétdés, meg egy báb. És akkor így szépen elkezdett kibontakozni a konfliktus, hogy egyikőjük átkerül egy másik világba, és aztán ez mozgatta a sztorit, hogy mit hoz ki a kettőjük kapcsolatából. Peti hajlamos arra, hogy olyan látványvilágot fejlesszen ki, ami, ahogy mondtam, egyedi. A Nyuszi és őz ez remek példa volt erre, hiszen ott aztán az a fajta furcsa vagy izgalmas játék, hogy a kétdimenziós és a háromdimenziós karakter hogyan tud egymásra párbeszédbe kerülni. Más filmjében is ez jelen van, és ez így egy sajátos, ha tetszik, szerzői vagy alkotói kézjegyet tud, mint egyfajta védjegy megjeleníteni. Nagyon megérintett az, hogy valaki ennyire személyesen tud beszélni a saját érzelmeiről, a saját párkapcsolatáról a filmen keresztül, úgy, hogy ez mégis univerzális tud lenni. Kutyafül egy félig önéletrajzi ihletésű kis filmecske, ami gyerekkori szituációkból, epizódokból, kutyánkkal való interakciókból lett összeválogatva. A szekálása, a kínzása, a szeretgetése, és azt mutatja be ez a film, hogy a kettőnk kapcsolata az hogyan formálódik át egy olyan délután alatt, amikor csak mi ketten vagyunk ebben a nagy üres házban. Tehát ott van a hűtőben, azt is kiírtam a cetlire. Oké. Matek házid kész van? Még nincs, majd most fogom. És a csellón gyakorolj. Tudod, hogy vizsgát lesz. Igen, tudom. Mehet. Mit csináltál, te büdös dög? Gyere ide!
Azt mondtam, ide jössz! Jó. Nagyon jól indult, csak aztán picit visszahúzódtál. Jó, tehát vidd végig a dolgot. Vedd el a fejed, mert ráverek! Jó. Valójában a családi dinamikáimat szerettem volna megérteni. Azt szerettem volna megérteni, hogy miért szorongok. A párkapcsolataimban mitől adódtak nehézségeim, hogy a szüleim válása mit okozott bennem, vagy a testvéreimmel megélt konfliktusaimat, amikkel nem tudtam mit kezdeni. Folyamatosan azt éreztem, hogy előrébb kéne tartanom. Tehát, hogy írtam, de hogy azt éreztem, hogy nem arról írok, nem tudom megfogalmazni, képekbe rakni, helyzetbe, szituációba rakni azt, amit érzek. Korábban is volt, hogy küzdöttem egy filmtervvel, de ez volt az első alkalom, hogy annyira elakadtam, hogy igazából nem tudtam, hogy hogyan menjek tovább. És volt egy pont, amikor már azért lassan egy éve fejlesztettem ezt a projektet, amikor egy volt dramaturg tanárom mondta azt, hogy lehet, hogy itt nem filmes szakmai segítségre volna szükség, hogyha én ilyen mélységekben próbálom megérteni azt, hogy bennem mi zajlik. És akkor javasolta, hogy akár meg lehetne próbálkozni terápiával. És akkor ez egy fogóckodó volt az alkotás, hogy arra tudtam hivatkozni, hogy fejlesztek egy filmtervet, amiben szeretném ezt és ezt a témát feldolgozni, és hogy ebbe volna szükségem segítségre. Tehát, hogy így könnyebb volt, mint azt mondani, hogy hát, nagyon nehéz az életem, és soha nem kértem ilyen jellegű segítséget, de most szeretnék. Terápia mellett a sport, meditáció rengeteget segítenek abban, hogy kiegyensúlyozottabb tudjak lenni a hétköznapjaimban. Gyerekkoromban az volt a sértegetés, hogy te elmebeteg vagy, meg hogy menj a pszichiáterhez, bazd meg, és szóval, hogy szerintem ez annyira mélyen vésődik mindannyiunk kultúrájába, hogy az beteg. Az egy rossz, beteg ember, akivel mentálisan kell foglalkozni. Az van ezzel a filmmel, hogy ez egy nagyon személyes sztori, Péternek a gyerekkora inspirálta. Én próbálok a néző szemével gondolkodni, aki nem ismeri Petit, nem ismeri az ő előtörténetét, nem ismeri a családját, aki találkozik ezzel a filmmel, és mondjuk úgy, hogy szűz szemmel nézi ezt a filmet. Valójában ez a fiú szereplő, ez én vagyok, ezért a filmben egy csomó gesztus az tőlem
jön. És volt itt egy következő jelenet, ami arról szól, hogy hogyan kínlódik, matekházit kéne csinálnia. De hát most érkezett haza a suliból, azután még cselló órán is volt, de anyukája már hívja, hogy matek kész van, teregessen ki, nem tudom micsoda. Az már eddig is benne volt a filmben, hogy leül és kínlódik, szenved. Én ezt úgy rajzoltam meg, hogy én is kínlódtam azzal a jelenettel, és próbáltam átélni, hogy nekem mi jön, hogy fogom meg a fejem, hogy nem akarok itt lenni, milyen hangok jönnek ki belőlem. Ezeket felvettem, lerajzoltam, és akkor ez megvolt. 7,8 12,7. Valami hiányzott, mert kicsit megálltott a film, tehát hogy egy szimpla kínlódás lett, és arra jöttünk rá, hogy ennek kéne, hogy legyen egy dinamikája, egy svungja, és hogy előtte veszekedett a kutyával, meg rángatta, de a kutyát nem sikerült kivinni, és ezért szuper dühös, és így jött az a gondolat, hogy neki ezt a dühöt bele kéne pakolni. És nagyon érdekes, hogy mennyire megváltoztatja az egész jelenetsornak a dinamikáját, hogy úgy jön be, hogy bám, belöki az ajtót, táskáját hozzábassza. Ezt lehet, hogy nem szabad. Bejön a táskáját, hozzávágja az asztalához, lecsapja a széket, csellót, szekrény beleremeg, leesik a macia, leül, kicsapja az asztalra a matek könyvet, kirántja. Szóval hogy ennek az egésznek hirtelen lett egy ilyen nagyon jó, feszes ritmusa. És ez a matekházival való gyötrődés igazából szépen kapcsolódik az én saját folyamatomhoz, hogy egy olyan ponton próbáltam valamit elkezdeni kibontani, ahol nem tartottam. Gyerekkoromban bizonyos dolgokat sokkal jobban meg tudtam élni. Voltam olyan dühös, hogy szétvágtam a macimat, hogy ezzel fejezzem ki a dühömet a szüleimmel való megélt igazságtalansággal szemben. Mi van akkor, amikor ez elmegy a szélső értékben, vagy elpattan a húr, és akkor jön a verés, vagy az üvöltözés, vagy bármi egyéb. Viszonylag korán volt egy ilyen kulcsjelenete a filmnek, ahol a fiúnál betelik a pohár, és elveri a kutyát. Igazából ezt érzem én a filmnek az egyik ilyen csúcspontjának, érzelmileg. Ez az ominózus pillanat. Rávág a kutya fenekére. Mit csináltál? Most megkapod a magadét. És akkor van a kutyának ez a vérmes vicsorog a pofájában, ilyen nagyon durva kifejezéssel, a fiú le van taglózva, és aztán a kutya megnyugszik. És egy ilyen kis bölcsmentorként azt mondja, hogy na. Mit szimbolizál ez a jelenet szerinted? Miről szól valójában a képkockákon túl? Ahogy nálunk a büntetés zajlott gyerekkorunkban. Így nőttünk fel, hogy ez az alap. Ez tiszta volt ez a szabály, hogyha kiverjük a biztosítékot, akkor el leszünk verve. Tehát, hogy nem volt zsákba macska a dolog. És akkor ott volt a végepont, hogy állj be a sarokba. Mit csináltál, te büdös dög? Vagy hogyha tényleg olyat rongáltunk, vagy tettünk, akkor néha-néha eljött az, hogy akkor el lettünk fenekelve. Sírtam. Elmondtam, hogy bocsánatot kérek, jó leszek, jó leszek. Gyere ide! Azt mondtam, ide jössz! Már azért elég kis gyúrt gyerek voltam, vagy szóval, hogy volt már izmom, és hogy nehezen bírt velem apukám, és behívta a két bátyámat, hogy fogjanak le. És ők meg bejöttek, részt vettek ebbe a dologba, lefogtak. Tudod, mint gondolkoztam mostanában? Ennek a generációnak, vagy gyerekkoromban a tanárok, akkora pofont adtak a gyerekeknek, és nem akadtunk föl, mert ez volt a norma. Ez is evolúció része, hogy ez megy ki, és hogy a szüleink olyan eszközökhöz nyúltak néha, amiért nem lehet hibáztatni őket, még ha nem helyes egyértelműen. És azt nem tudod, de beszéltem apukámmal azóta, egyszer elmondtam ezt neki. És akkor mondta, hogy hogy őt is így nevelték, és mások is felnőttek, és egészséges emberek lettek. Én ezt értem, és nem is ítélet
akarok hozni, hanem csak végre eljutottam az életemben arra a pontra, hogy meg tudjam egyáltalán fogalmazni, hogy amit ott éreztem gyerekként az ölén, a pálca alatt, az mi? Az a szégyen, meg a megalázottság érzése, miközben könyörgök, és mondom, hogy bocsánat, nem fogok többet ilyet csinálni. Kicsit a film végével jutottam el arra a pontra, hogy mennyire nehéz nekem még a filmben is kimondatnom a fiúval őszintén azt, hogy bocsánat, azért, mert bántotta a kutyát. És hogy mennyire nehéz a büntetésben megszületett bocsánatot felcserélni egy megértésben lévőre, vagy felülírni a számban azt, hogy a bocsánat szó az nem arról szól, hogy csak azért mondom, mert ha nem, akkor el leszek verve, vagy meg leszek büntetve valamilyen módon, hanem hogy tudni azt mondani, hogy értem a helyzetet, elrontottam, nem ezt szerettem volna csinálni, és tudom, hogy jobban fogom tudni csinálni, és sajnálom, és bocsánat, hogy ez most így alakult, és tudni tovább lépni. Tehát valahova ide kezdek kiukadni. Gyerekként teljesen eszköztelenül vagy felnőttekkel szemben, ráadásul a saját szüleiddel szemben, és nem kényelmes, meg kellemes ezeket hallani senkinek, se felnőtt szülőtként belátni azt, vagy akár bocsánatot kérni, hogy akkor itt tartottam, ezt tudtam adni. Akár ez értelmezhető úgy is, ugye, mint családon belül erőszak, bármilyen szinten, amikor verbálisan vagy fizikailag bántalmazol valakit, és hogy mégis olyan fénytörésbe nézni meg egy ilyen eseményt, amiben nem ítélkezel, hanem hogy ez miért történhetett meg. És miért nem szabad ilyennek történni, és az hogy lehet elérni, hogy ilyen nem történjen meg. Például az, hogy van egy generáció, aki ennek utána megy, és nem adja tovább ezeket a toxikus mintázatokat, illetve elenged, meg megbocsát. Már hogy enélkül nem megy. Kutyafülben végigjártam nagyon sok gyerekkori traumát, érzést, vagy fájdalmat, amik bennem ragadtak, vagy amik gátoltak, és ezáltal egy elfogadáshoz érkeztem az életemben, ami azt jelenti, hogy ahogy ezzel a filmmel is, hogy ezt valószínűleg hamarosan el fogom tudni engedni a saját útjára, és tudom már hagyni, hogy legyen az, ami. Ugyanúgy a családommal, vagy a szüleimmel is sok mindenben sérelmet, vagy kimondatlan dolgot ki tudtam mondani, és el tudom engedni ezeket a dolgokat. Szóval, hogy ez egy klassz, felszabadító érzés. Nagyon sokszor elvesztettem a bizalmat maga a folyamat iránt, tehát, hogy nem fog sikerülni a film. És hogy ehhez kaptam egy kifejezést, vagy egy gondolatot, hogy ez az ősbizalom, mint ahogy van egy mag, és ebben a magban benne van egy tölgynek az egész élete. Tehát, hogy ez a mag az nem igazán tud sehova máshova kibontakozni, mint csak fölfele. Hogy én is próbálok valahogy így tekinteni az életemre, hogy egyfajta ilyen ősbizalommal, hogy én is megszülettem, és hogy egyetlen dolga van a testemnek az az, hogy kibontakozzon, és vannak ennek fázisai, amik automatikusan kódolva vannak, és jön egyik a másik után. Mikor Erdélyben voltunk Attilánál, a kertjükben kidőlt egy óriási diófa. Azt gondolnánk ilyenkor, hogy annak vége van, de hogy eltelt kb. 6 év, nem mozdították el, és legalább 10 új ilyen sarj vagy ág nőtt ki ebből az óriási vaskos törzsből, és hogyha bár kidőlt ez a diófa, de hát ott van még a gyökere, és ez a temérdek mennyiségű energia, amit szív föl a gyökere, és alakít át nedvek, és ontja ki az ágait és a leveleit az ég felé, és nő tovább. Természetesen
Az életünk, vagy az én életem sem így megy, hanem folyamatosan bukok egyet, mindig leesek, és hogy ez a fa kidőlés is egy ilyen szép dolog, hogy persze elesek, meg elrontok dolgokat, meg hibázok, de hogy mindig van felállásra, vagy tovább növekedésre lehetőség. Ja, lehetek nagyon rosszul, de hogy hát meggyógyultam már máskor is.